Az a sötét vagy, vágod? FBI, meg minden? Ott a stresszel, hogy oda megy. Mi ez az Anti? Visszamenjél! Na! Visszamenjél! Baszki! Давай, basszan! Kutyám majom! Ha nékem sok pénzem lesz, felülök a repülőre. Fúj a kocsit! Úgy elszállok, mint a fecske, magasan a levegőben. Amerre járok, bámul a világ, irigylik a sok pénz, amit költök rád. Én a sok pénzt nem sajnálom, csak te légy a kicsi párom. Mutasd az FBI-t, Anti! Amerre járok, bámul Anti, a FBI! világ, Mutasd! irigylik a sok pénzt, amit költök rád. FBI! Én a sok Yeah. pénzt nem sajnálom, csak te légy a kicsi párom. Ezt a Vilcsinek énekel. Ez így a kicsi Énekel a párom. Vilcsinek? A Vilcsinek. Ez nem Vilcsinek énekel a számot. Gyere, Vilcsinek. Újabb szám. De ne, Vilcsinek énekelje már. Gyere már közelebb részt. Na, mi a Jóska, merre vagy már? Jóska. Ott a Jóska, ott kapott Levelet mutat. hozott a posta, Jóska, a szívtad nem szeret. Jóska, levelet hozott a posta, Jóska, iPodról a nyomja? szívtad nem szeret. De Jóska, ne bántsd a szívemet, Jóska, én 100 évre befizetlek, Jóska, levelet hozott a posta.